Mondanánk, akkor még egyszer előadjuk. Itt van a metró, itt van a metró, itt van a metró. Így is repetele, és akkor... Nem tudom másképp, csak ennyit tudok, és hiába kérnéd, más nem adhatok. Jöhet egy másik, ki többet ígér, ki szebben dalol majd, mint ő meg én. Ígért, hogy más lesz az életünk, ígért, hogy szebbet nem is képzelhetünk. A cél a győzelem,
Hát igen, nagyon szépen köszönjük, és hát műsorunk második fejezetében szeretnénk átadni azokat a kis szerény ajándékokat, amiket, tehát egyáltalán nem szerény egyébként, amiket hát a nevelőtestület segítségével állítottunk össze, és hát persze természetesen a többieknek mondom, hogy az ünnepeltek adható segítségével, tehát nem ilyen szamovár dologról van szó. De hát mielőtt átadnánk az ajándékot, nyilván néhány szóban szeretném méltatni az ünnepelteket, mert az ugyan megtörtént Mariannál, hogy a Szakály, nem tudom, tudjátok-e, hogy a Szakály Mátyás pedagógus emlékérmet megkapta Marian. Igen. Köszönjük szépen! És hát nem árulok el nagy titkot, hát ezt Marian sem tudta, de most elmondom, hogy hát Demeter Évával ketten állítottuk össze azt a kis szöveget, tehát ezt nem a polgármester úr írta. Hát azt hitted azért, nem? Azt hitted, de nem, tehát azt Demeter Éva írta. Én kicsi stilisztikailag javítottam rajta, mert kellett ott egy kicsit, de ennyi, tehát én nagyon sokat nem tettem hozzá. De hát persze Ilikénél hát ezt nem tettük meg, mert pedagógus emlékérmet Ilike mégsem kaphatott. Bár lehetett volna kitől emlékérmet. Én egy Vágó Csaba emlékérmet gondoltam, amit lehetett volna, és egy Barta Katalin díjat. Ezeket. Amikor, és hát most vissza fogok emlékezni egy pár percben arra, hogy hát hogyan találkoztam én Mariannal, és hogyan találkoztam én Ilikével. Amikor én a Hermannba jöttem, ők már nem titok ott dolgoztak, és hát nem kicsit korábban igen, már ott dolgoztak, és hát Mariannal én egy évfolyamon voltam osztályfőnök, és hát együtt dolgoztunk. A Marianna egy nagyon jó osztálya volt, nem tudom, emlékeztek-e Nemes Gáborra, aki még ma is nagyon fontos tagja a társadalmunknak, és hát ez többek között Mariannak is köszönhető. Tehát én akkor ismertem meg, együtt mentünk kirándulni, ott voltunk, és hát ez egy dolog természetesen, de én azt gondolom, hogy amit a Mariantól meg lehet tanulni, mint osztályfőnöktől, azt remélem, hogy sokan megtanulták rajtam kívül is, mert én azt gondolom, hogy a Hermann osztályfőnöki közösségének egyik hát példaértékű tagja volt a Marian, és annak ellenére, hogy mindig szokták mondani, aki kis óraszámban tanít, az ne kapjon osztályt. Tehát ez abszolút nem igaz, lehetett érezni a Marianon, hogy folyton ott volt, a másik felének az osztálynak is folyton rajta tartotta a szemét, volt egy-két alkalom, amikor tudott egész osztályokat tanítani, de alapjában véve azért összefogta a csapatot így is, és hát elsősorban ezt szeretném megköszönni. Persze második sorban a tehetséggondozás, ami beindult a Hermannban, és azt nem fogjuk elengedni, ezt ígérem, tehát ez mindenképpen neki köszönhető, az ő saját önképzése, és akkor utána, amit a Hermannban implementált, az nagyon-nagyon fontos volt. De nagyon-nagyon sok tanácsot is adott a Marian különböző olyan afférjaimban, meg hát nem csak afférjaimban, hanem egyéb ügyeimben is, amiben nagyon-nagyon szépen megköszönök neki. Nyilván ezeket a tanácsokat nem fogja magával vinni. Hol van a telek? Bocsánat, meg. Igalon. Ezt azért mondtam el, hogy ha arra jártok, akkor szívesen adom. 3 perc a fürdőtől, úgyhogy ott lesz Igalon Marian. És hát szerintem azért nyugodtan mondhatom, hogy hát néha föl fogunk hívni telefonon, illetve hát természetesen visszavárunk téged, Marian. Minden iskolai rendezvényre, és hát természetesen a nőnapokra, hát ha tudsz jönni, mert nem tudjuk, de a nőnap és a karácsony az olyan, hogy a Igalon ott lehet, hogy hideg van, és akkor mégiscsak visszajöttök a városba. Ilike pedig hát a gazdasági irodán dolgozott, én mindig egy ilyen nagyon kedves, békés embernek ismertem, és folyton lehetett rá számítani, és egy nyugodt, kedves asszony. Aztán hát változtak ugye az idők, és Ilike egyedül maradt. Ott maradt egyedül, és hát nyilván, amikor az ember egyedül marad, akkor persze nagyon rajta a teher is, de az önkormányzatnál nem tudták, hogy ő milyen kedves asszony, és akkor nyilván mindenféle ilyen hülyeségek